j'ai beaucoup... Vas-y. Nagyon örültem, és nagyon meglepődtem attól, amit tegnap láttam a próbán, és Attilának a rendezése. Nagyon megtetszett nekem, ahogy múltú és nagyon fontos magyar rendező, Kodály Zoltán zeneszerző Hári Jánosát elképzelte. Nagyon tetszik, és ezt egyszer már volt alkalmam ebben a darabban játszani Montpellierben. Mais à Montpellier, c'était simplement comme un oratorio. Je racontais l'histoire de Hári János. De Montpellierben ez inkább olyan volt, mint egy oratórium, hiszen a Hári János történetet meséltem el. Et je trouvais déjà que c'était... Bon, c'était un auteur français qui avait fait un livret comme ça, qui était un bel auteur, mais je dois dire qu'hier, je préfère la version que j'ai vue hier, car il y a beaucoup de fantaisie, beaucoup de naïveté, beaucoup d'amour et de... comment dire, c'est un peu comme le brave soldat Schwenk. Et puis il y a cette espèce d'identité hongroise qui est extrêmement sympathique. És már az a verzió is nagyon tetszett, de amit tegnap láttam, az a verzió egy francia írónak a története volt, de amit tegnap láttam, az még jobban, hiszen sokkal több fantázia, sokkal több naívság és sokkal több nemzeti identitás van ebben a darabban. On pense que c'est vrai que la Hongrie avait perdu même son identité, qu'il a fallu que Kodály et Bartók reprennent les chansons populaires, les légendes, et ils en ont fait un personnage naïf, amoureux, fort, guerrier et un peu mythomane. Et c'est assez extraordinaire. És főleg, hogyha belegondolunk, hogy Magyarország a nemzeti identitását elvesztette egy időre, és Kodály Zoltánnak és Bartók Bélának kellett visszanyúlni a gyökerekhez, a népdalokhoz, és ezekhez a legendákhoz, amiket megtestesít Hári János, aki erős és boldog, nagyon bátor és szerelmes. Et en plus, amoureux car il retourne avec sa femme à la fin du récit de l'aventure. Parce que Hári János aime sa femme. Igen, mert Hári János ráadásul visszatér a feleségével. Nagy a gondja a darabnak a végén, de Hári János szereti a feleségét. En plus, je dois dire qu'il y a des acteurs extraordinaires dans cette production, des acteurs hongrois. Fantasztikus magyar színészek vannak ebben az előadásban. Notamment enfin tous, vraiment, il n'y a pas de... Je trouve que la chorégraphie de monsieur est extraordinaire parce que c'est vivant et c'est drôle. Les lumières, les costumes, c'est véritablement, c'est un peu comme ce que dit Attila. Il y a un côté bande dessinée comme Astérix, Obélix. Il y a quelque chose qui est tout à fait une bande dessinée avec l'esprit. Pour moi, c'est un vrai spectacle populaire. És nagyon tetszik a koreográfia, mert nagyon élő és nagyon látványos, de nagyon tetszenek a jelmezek és a fények is. És igaza van Attilának, hogyha azt mondja, hogy kicsit Asterix és Obelixes a dolog, hiszen ez is olyan, mint egy képregény szinte. Je trouve que le personnage de Napoléon est extraordinaire dedans parce qu'il en devient presque humain dans sa fourberie. És a Napóleonnak a személyisége is nagyon érdekes a darabban, mivel egy nagyon emberi alakról van szó, a saját személyiségének C'est comme tous les hommes politiques, c'est-à-dire qu'on promet beaucoup, mais il n'y a pas grand-chose qui vient. Mint az összes politikus, igazából nagyon sok mindenről beszélünk, de nem sok minden jön. Moi, je ne fais pas de politique, je ne suis que spectateur des hommes politiques. En France, en tout cas, c'est ce que je observe. De én nem foglalkozom a politikával, én inkább csak a nézője vagyok a politikának, legalábbis Franciaországban ez így. En Amérique aussi. És Amerikában. En France surtout. De főleg Franciaországban. Voilà. Még egy utolsó kérdés, még hogyha megenged, hogy milyen tapasztalatok után mert beleugrani a mélyvízbe, mert azért nagyon örülünk és nagyon büszkék vagyunk rá, hogy Béres Attila rendező úrnak bizalmat szavazott, de ugye ahhoz gondolom, hogy van valami előélete Magyarországgal, vagy magyar filmmel, vagy magyar színészekkel, hogy igent mondott, hogy beleugorjon egy ilyen mély vízbe. Quelles étaient vos expériences précédentes avec la marquise? Est-ce que vous avez, enfin, vous avez accepté cette invitation d'Attila et de
grande expérience hongroise, c'est la Hongrie. C'est un pays que j'aime véritablement, car je suis venu en Hongrie en 1987 avec ma fille et M. André Zeus, où j'ai joué Cyrano de Bergerac en aspect à Budapest, chez ma fille à Eger, Szilvásvárad. J'ai vécu ici 6 mois en Hongrie sur Cyrano de Bergerac avec des équipes hongroises et françaises merveilleuses, avec l'armée hongroise où ils étaient 1000 personnes. Et c'était pour moi une aventure extraordinaire. Après, je suis revenu en Hongrie. J'ai fait beaucoup de voyages en Hongrie. Je connaissais beaucoup le cinéma des années 70 avec Laszlo Szabó. Et surtout ce monsieur André Zeus, qui était un très bon patron des studios Mafilm. Mais je me sens très très bien en Hongrie, même si parfois la langue est difficile, mais je trouve que c'est un pays extrêmement sympathique pour travailler, et puis où il y a des bons acteurs, des grands acteurs, beaucoup de fantaisie dans la mise en scène, et puis surtout de très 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 grande qualité d'ouvriers qui construisent les décors, d'imagination. Enfin bref, j'aime énormément. Et puis l'autre, vas-y. Et aussi le handball. És nagyon fontos emlékeim vannak, meg élményeim vannak Magyarországról, hiszen amikor például 1987-ben jöttem a Mafiammal forgatni Magyarországra a Cyránót, akkor többek között Budapesten, Egerben és Szilvásváradon is forgatni, gyakorlatilag itt éltem fél éven keresztül. És nagyon fontos emberekkel találkoztam, és úgy látom, hogy a magyar emberek, többek között például a magyar hadsereg is ott volt 1000 fővel a forgatáson, és úgy látom, hogy a magyar emberek nagyon komolyan tudnak dolgozni, most is látjuk ki a jelmezeket és a díszleteket, amit nagyon tetszel. Puis aussi, j'ai connu beaucoup de musiciens, de jeunes pianistes, des musiciens d'il y a 30-40 ans. Et il y a une grande sensibilité artistique. Et j'ai rencontré l'âme hongroise à travers Harry János. J'ai l'impression de faire partie de cette culture. En plus, il y a des frontières qui sont de plein de pays que je connais beaucoup, comme la Roumanie, comme les Serbes, la Serbie. Enfin, j'aime beaucoup j'aime cette partie, cette région. A magyaroknak nagyon jó képzelőereje van, és nézzük meg a zenészek is mennyire jók Magyarországon, és fantasztikus művészi érzékük van. De úgy érzem, hogy a Hári Jánoson keresztül ismertem meg igazából a magyar szellemiséget. Nagyon tetszik ez a környék is, ugye rengeteg határ van itt, nagyon jól ismerem azokat az országokat is, akikkel határos, Magyarország, Romániát, Szerbiát, és nagyon szeretek ide. Je trouve que Attila est aussi extrêmement convaincant et il a une belle énergie très forte dans ses couleurs, dans sa vision de la scène. C'est très très beau de faire aussi en plein air, dans ce grand théâtre à Szeged, que je ne connaissais pas, dans lequel je reviendrai volontiers. És úgy látom, hogy Attila nagyon meggyőző a rendezői elképzeléseiben is, ezek a nagyon színes díszletek, de nagyon konkrét elképzelésekkel jött ide, ami nekem nagyon tetszik, és fantasztikus ez a szabadtéri színpad is, amit eddig nem ismertem, de nagyon tetszik. Egy utolsó kérdés, most jutott eszembe, mert tényleg érdekel, és meg szeretném önökkel osztani, hogy amikor filmbe szerepel, az ugye egyszerűbb, mert vágást meg lehet ismételni. Most színpadon egy olyan közegben, hát nagyon sokat éltem külföldön, és tudom, hogy nagyon nehéz egy külföldi számára bizonyos támpontokat kapni. Most a mi nyelvünk egy francia számára abszolút exotikus. És ugye a színpadon rögtön lereagálni dolgokat, hogy milyen ez nagyon nehéz feladat neki, hogy nem érti, abszolút semmi támpontja nincs a nyelvünkben, hogy stichwortokat kapjon. Non, pas du tout, au contraire. J'ai fait un film avec des Polonais en 1980, Danton. Et tous les robespierristes avec Andrzej Wajda parlaient polonais. Robespierre était polonais, c'était Wojtek Brzoniak.
Et moi, je faisais Danton français. Et le polonais est une langue un peu comme je ne connaissais pas du tout, c'est pas une langue latine, parce que ça ne finit jamais. Bon. Et là, je dois dire que c'est très intéressant dans l'aventure, parce que d'abord les acteurs, je le sens, je vois dans les yeux, et c'est très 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 bien. De toute façon, je pense qu'on doit faire ce genre d'expérience très souvent. Moi, je ne parle pas anglais, j'ai fait des tas de films en anglais, mais je ne parle pas. J'ai fait en russe Ivan Grozny, je ne parle pas russe, je l'ai fait en lisant, en phonétique. Et j'avais des acteurs polonais qui jouaient avec moi en français et qui ne comprenaient pas ce qu'ils disaient. Je pense que pour un acteur, c'est mieux de ne pas comprendre, comme ça on est plus convaincant. Egyáltalán nem nehéz a szituáció, például 1980-ban Lengyelországban forgatom a Dantont. Én voltam Danton, de az összes Robespierre párti például lengyel volt. Nem értettük egymást, nagyon furcsa nyelv is, és mégis jól sikerült. Több angol filmben is játszottam, pedig nem is beszélek angolul. Vagy például volt, hogy a körülöttem lévő lengyelek franciákat játszottak, pedig nem is tudtak franciául. Volt olyan orosz szerep is, ami én nem beszélek oroszul, és mégis oroszul felolvastam a saját szerepemet. És úgy érzem, hogy egy színésznek ezt meg is kell tenni, ezt az élményt, ezt a tapasztalatot többször is át kell élnie, mert úgy, hogy nem értjük a szöveget, vagy azt, ami körülöttünk van, úgy még meggyőzőbben tudunk játszani. C'est un peu comme la politique. Les hommes politiques sont très convaincants, mais ils ne comprennent pas ce qu'ils disent. Ez olyan, mint a politika, mert a politikusok nagyon meggyőzőek, mégsem értik azt, amit mondanak. Akkor a mi részünkről ezt befejeznénk, tehát többet most nem mesélünk, hanem önöknek átengednénk a terepet. Amennyiben van kérdésük, kérjük, tegyék fel.